Biztonságos megyéért díj, digitális közösségi alkotóműhely, biztonságos az érintéses bankkártyás fizetés első rész, Karcagon is segített a katasztrófa védelem. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2019. november 12-én 18 óra 5 perckor. Soron kívüli testületi ülésen került sor a Biztonságos megyéért díj átadására. A díjat a Jász-Nagykun Szolnok megyei rendőrfőkapitány dr. Urbán Zoltán László rendőrdandártábornok adta át Dobos László polgármesternek a közrend és közbiztonság érdekében végzett, színvonalasan kifejtett, magas szintű együttműködés elismeréseként. Soron kívüli ülést tartott a képviselőtestület. A napi rendek megtárgyalása előtt dr. Urbán Zoltán megyei rendőr főkapitány Dobos László polgármesternek a közrend és közbiztonság érdekében végzett színvonalasan kifejtett, magas szintű együttműködés elismeréseként a Biztonságos megyéért díjat adományozta. Mindezt az átadás után mondta a főkapitány, aki megköszönte a képviselőtestületnek és minden karcagi polgárnak a segítséget és további jó munkát kívánt. Megmondom őszintén, hogy már régóta terveztük ennek a díjnak az átadását, mert ugye áprilisban került átadásra a karcagi rendőrkapitányság nagyon korszerű épület, és polgármester úr a képviselőtestet, és minden karcagi állampolgár nagyon sokat segített abból, hogy ez a csodálatos épület létrejöjjön, és mert polgármester úr az egész közösséget megjeleníti számunkra, mi úgy gondoltuk, hogy az ő munkáját ismerjük el egy ilyen díjjal, már csak azért is, mert azért tudjuk, hogy rengeteget is dolgoztál a feladaton, úgyhogy mi reméljük, hogy a jövőben is ilyen jó lesz az együttműködésünk, és még nagyon sok ilyen jó projektet fogunk közösen végrehajtani. Úgyhogy én még egyszer gratulálok, és köszönjük a segítséget, és köszönöm természetesen a képviselőtestületnek és minden karcagi polgárnak a segítségét. Gratulálok még egyszer, köszönöm szépen! A polgármester mindannyiunk nevében megköszönte az elismerést, mondta a díj átadása után Dobos László polgármester. Nagyon nagy megtiszteltetés ez a díj mindannyiunk számára, hiszen én vettem át, de ez az egész képviselőtestületet érintő díj, sőt kibővíteném a kört még nagyon sokakkal. Azok, akik munkálkodtak mindazon, hogy ez elkészüljön, az új rendőrkapitányság hosszú-hosszú éveken keresztül dolgoztak ezen, mindenképpen meg kell említeni dr. Farkas Sándor korábbi miniszterurat, országgyűlési képviselőt, F. Kovács Sándor városunk és térségünk országgyűlési képviselőit, és a hivatalban dolgozók sokaságát még, akik támogatták és segítették ezt a munkát, és nagyon-nagyon örülünk és boldogok vagyunk természetesen, hogy a lehető legjobb körülmények között dolgozhatnak a karcagi rendőrök. Nyilvánvalóan már előre olyan eredményeket produkáltak, hogy meg is érdemelték ezt bőséggel, hogy egy ilyen új épületben végezhessék a munkájukat, és biztos vagyok abban, hogy ezután is azokat a mutatókat fogjuk látni az éves rendes beszámolóban, mint amit eddig nyújtottak, és ehhez nagyon sok erőt, kitartást, sok sikert kívánok dr. Karsai Lajos kapitány úrnak, dr. Urbán Zoltán főkapitány úrnak pedig az, hogy sok ilyen sikeres kapitányság legyen a keze alatt, hiszen akkor boldog ő is, hogyha jók az eredmények természetesen. Mindannyiunk érdekében még egyszer nagyon szépen köszönjük az elismerést, és köszönjük, hogy eljöttek hozzánk. A képviselőtestület ülésen ezt követően több napi rendet is megtárgyaltak a képviselők. Megtartásra került a Karcagi Szakképzési Centrum Varró István szakgimnáziuma, szakközépiskolája és kollégiumában a szakképzési intézményrendszer átfogó fejlesztése megnevezésű GINOP kötőjel 6.2.3 kötőjel 17 kötőjel 2017 kötőjel 00041 azonosítószámú 549.081.511 forint uniós támogatási összértékű projekt. A fókuszában a korai iskola elhagyás elleni küzdelem áll. Ennek a törekvésnek a megvalósulását segíti elő a támogatás egy részének felhasználásával a karcagi tagintézményben létrejött beruházás.
Pardi Sándor, a Karcagi Szakképzési Centrum főigazgatója elmondta, hogy a digitális közösségi alkotó műhely legfőbb célja, hogy a tanulók a digitális és hagyományos eszközök, a projektalapú oktatás, a saját élményű tanulás segítségével a 21. században elengedhetetlen kompetenciákat sajátíthassanak el. Volt egy nagy pályázatunk 2018-ban, GINOB 62317-es pályázatunkból, annak egyik része, eleme ez a fejlesztés, illetve a digitális teremnek a kialakítása. Tervezés számítógépen keresztül van, 3D nyomtatás, lézervágás, van hímzés, tehát varrógép van, és Lego robotokkal találkozhatnak a gyerekeink, illetve építhetik és működtetetik. A zárt jellegű kötött szabályok alapján működő tanműhelyekkel ellentétben a digitális közösségi alkotó műhely az oktató koordinálásával a diákok saját ötleteire építő, nyitott és befogadó szemléletű, közös gondolkodásra sarkalló közeg. A mai kor legkorszerűbb és legmodernebb eszközeit próbálják itt ki a diákok. Igyekezni kell szakképzésben, az oktatásban azokat a legmodernebb eszközöket idehozni, a gyerekek kezébe adni, amikkel ők már kicsiként játszanak, nagyobb vacskaként otthonosan mozognak. És nagy feladat van az oktatási intézmények és az oktatók előtt, hogy ezt a tempót, ezt a pillanatok alatt változó tempót tudják tartani. Hogy a fiatalokat le tudják kötni, hogy a fiatalok, amikor kikerülnek innen 3-4 vagy akár 5 év múlva, olyan szaktudással, olyan alapokkal lépjenek ki az iskolából, amely lehet, hogy még amikor beléptek elég volt, amikor kilépnek, már lehet, hogy kevésnek tűnik. Már az iskolai, középiskolai évek alatt is lépni kell tovább. És ez a műhelyi közösség, ez a 21. századi. Lehet, hogy a megnyitáskor, vagy a tervezéskor, a pályázat benyújtásakor még modern volt. Lehet, hogy a építkezés, a beruházás folytatása között még elfogadható. De lehet, hogy már ebben a pillanatban megint tovább kell lépni. Én kérem az intézmény vezetőit, pedagógusokat, a tanárokat, hogy ösztönözzék egymást, ösztönözzék a diákokat, mert a diákok ösztönözni fognak bennünket, hogy lépjünk tovább. És amikor ezek a diákok innen ki fognak lépni, hasznos tudással, mindennapokban használható tudással fognak kilépni, és ez a legfontosabb. A MAKER oktatás eredményeinek a mindennapi nevelő oktató munkába való alkalmazásával több cél is teljesül. Elsődleges motiváció természetesen a lemorzsolódás csökkentése, de a program a tehetséggondozás szolgálatába is áll. Így már az óvodás kiscsoporttól megkezdve az általános iskolások, valamint a centrum tagintézményeik diákja is megismerkedhetnek a műhely nyújtotta lehetőségekkel. Mi azt szeretnénk, hogy óvodáskortól jönnek már gyerekek, voltak is itt délelőtt folyamán, és nagyon tetszett mindenkinek, és mindenki le tudta kötni magát annyira, hogy nagyon beleélte magát abban a munkafolyamon, amit végzett. Szeretnénk azt, hogyha ez a projekt ez bővülne, tehát próbáljuk azokat az eszközöket, a újabb és modernebb eszközöknek a beszerzését, amilyen forrásokat tudunk találni, illetve ha pályázatok lesznek, akkor mindenképpen szeretnénk ezt fejleszteni, és azt szeretnénk, hogyha minél több általános iskolás gyermek és tanár kollégák is eljönnének és megnéznék, hogy mi folyik a Varró gimnázium szakközépiskolában. A további elképzeléseiket tekintve szeretnék, ha a projekt bővülne újabb és modernebb eszközök beszerzésével egy következő pályázat kapcsán. Sokan vonakodnak a tévhitek és az álhírek miatt az érintéses bankkártyás fizetéstől. Lelepleződött álhírem és valós tényeken keresztül mutatjuk meg, hogy az érintéses fizetés technológia sokkal megbízhatóbb és biztonságosabb, mint azt sokan gondolják. Néhány évvel ezelőtt kezdett el keringeni az a képekkel is illusztrált történet, hogy a kártya leolvasós tolvajok garázdálkodnak az utcán, illetve a közösségi közlekedési járatokon is csapolják le a pénzt a táskákon vagy a zsebünkön keresztül az érintéses bankkártyákról. Akkora összeget, amennyi még PIN kód megadása nélkül leemelhető a kártyáról. Ám később komolyabb utánajárás után kiderült, hogy az interneten sokat szóra számos országban már nem először előforduló álhírről és hamis illusztrációról van mindössze szó.
arról nem is beszélve, hogy az érintéses bankkártyákkal a visszaéléses esetek száma elhanyagolható a hazai összes tranzakciószámhoz és költéshez viszonyítva. Az MNB adatai szerint 2018 negyedik negyedévében belföldön 209 milliószor vásároltunk a hazai kibocsátású bankkártyákkal. A visszaélések száma pedig kevesebb, mint 21 ezer alkalomra tehető, ami mindössze 0,1%-ot jelent. Ráadásul bármilyen visszaélés vagy probléma esetén fordulhatunk bankunkhoz, ahol minden esetben kivizsgálják azt. Ahogy minden technológián, elméletileg az érintéses bankkártyákon is lehet fogást találni, ám a fent említett csalás egyáltalán nem életszerű. Többek között azért, mert ahhoz, hogy valaki kártyaleolvasó terminált használhasson, szerződésben kell állnia egy bankkal vagy egyéb posztüzemeltető vállalkozással, és meg kell adni az adatait. Így az esetleges visszaélések esetén egyértelműen beazonosíthatóvá válik a csaló. Amennyiben csalás történik, a bank letiltja az eszköz működését, a visszaélő adatait, aki szerencsés esetben a posztüzemeltető vállalkozás tulajdonosa és nem tolvaj, pedig köteles jelenteni a rendőrségnek. Ugyanakkor az Országos Rendőrfőkapitányság bűnmegelőzési osztályának nyilatkozatai szerint eddig még egyetlen bejelentés sem érkezett hozzájuk kártyaleolvasó terminálos visszaélésekről. Az érintéses technológia már csak azért is megbízható, mert egyetlen fizetés vagy más tranzakció közben sem kell kiadnunk a kezünkből a kártyánkat, végig nálunk maradhat az. A kártya 4-6 cm távolságról lép csak működésbe a leolvasó terminállal. Ez a kis ható távolság is a biztonságot szolgálja. A kártya magunknál tartása pedig az ellen is védelmet nyújt, hogy arról fényképet készítve visszaélhessenek vele, mert a legtöbb online vásárláshoz szükség van a kártyaszám, név és lejárat mellett a hátoldalon található CVV kódra, amely ebben az esetben senkinek sem nyílik lehetősége megismerni rajtunk kívül. Sőt, online vásárlás esetén egyre több kereskedőnél véd minket a 3D szolgáltatás is, ami egy SMS alapú megerősítés jelent, ezzel még biztonságosabb téve online vásárlásainkat. Az érintéses vásárlásnál nyugtát kapunk, és azt is beállíthatjuk a bankunkon keresztül, hogy SMS értesítést küldjön minden egyes tranzakció után, ezzel is minimalizálva az esetleges kockázatot. A témát tovább folytatjuk következő adásunkban. A megye 4 katasztrófavédelmi kirendeltségén, Jászberényben, Karcagon, Mezőtúron és Szolnokon várták tűzmegelőzési szakemberek az érdeklődőket a Társasházak napja rendezvénysorozat keretében. Az elmúlt 3 nap célja volt, hogy az emberek közvetlenül kapjanak átfogó képet a lakókörnyezetüket érintő tűzvédelmi szabályokról. Ezek betartása egy társasházban azért is fontos, mert egy esetleges szabálytalanság akár több száz ember életére is hatással lehet. Éppen ezért kiemelt jelentőségű, hogy a lakóközösségek tisztában legyenek azzal, hogyan tehetik biztonságossá életterüket. A megye kirendeltségeire ellátogatókat elsősorban a folyosókon történő tárolási szabályok érdekelték, de szó esett a propán-bután gázpalackok tárolásáról, a vagyonvédelmi rácsok felszereléséről, a szemétledobókat érintő szabályokról, a nyílt láng használatáról, a homlokzati hőszigetelés kialakításáról, a tűzoltási felvonulási területről, illetve a tűzvédelmi házirend tartalmi feltételeiről. A szakemberek felhívták a figyelmet az Országos Tűzvédelmi Szabályzat 2020. januárjában életbe lépő változásaira, amelyek közül több érinti a társasházakat. A sajtó képviselői számára ez alkalomból a Jász-Nagykun-Szolnok megyei katasztrófavédelmi igazgatóság és a szolnoki katasztrófavédelmi kirendeltség novemberben tájékoztatót tartott, ahol elhangzott a katasztrófavédelem célja nem a bírságolás, hanem az embereket jogkövető magatartása sarkalja. Az eseményen a média képviselői egy fűszimulációs bemutató keretében maguk is megtapasztalhatták, mennyire nehéz tájékozódni egy lépcsőházban akkor, amikor a látótávolság néhány centiméterre csökken. A sajtó képviselői számára Skumát Péter tűzoltózászlós, a szolnoki hivatásos tűzoltóparancsnokság rajtparancsnoka saját tapasztalataival érzékelte, milyen veszélyekkel jár a folyosókat, a lépcsőházakat raktárként használni akkor, amikor egy tűzesetnél az időtényező a tűzoltók és a bajba jutottak számára is elsődleges szempont. Kedves nézőink! Napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon. Viszontlátásra!